Köszöntöm Herpai Imrét és Díber Tamást, akik már a Tajik kalandjaikat elmesélték egy előző podcastban, most viszont Grönlandról fogunk beszélgetni. Nyáron mentek oda, jó volt nekik, mert akkor éppen kánikula volt Magyarországon, 40 körüli fokokat mértek. Ott mennyi volt a legmagasabb hőmérséklet? Változó volt, hogy verőfényes napsütésben 4-6 fokot mértünk, de olyan is volt, hogy ugyanilyen napsütésben 15-16 fok volt, és pólóba túráztunk. Aha, miért pont Grönland? Nagyon egyszerű a válasz, csak és kizárólag a viszkibe való jégért mentünk, amit ugye ezeken a vidékeken lehet megszerezni. Ezek a gyönyörű, szép, kékszínű, kompakt jegek, amelyekből a levegő már a jégsúlya az olvadás-fagyás következtében teljesen kikerül a levegő belőle. Ez nagyon-nagyon jó az italokba, úgyhogy rengeteget viszkiztünk és csineztünk. A 8 nap alatt. Igen. Hát a viccet félretéve, ugye mindketten földről szakosok révén elég nyitottak vagyunk a nagyvilágra. Sokat olvasunk, ha tehetjük, akkor utazunk is, próbálunk ismerkedni különböző tájakkal, különböző kultúrákkal, és hát mindkettőnknek hiányzott még ez a világ, ahol az ember jéghegyek között hajózhat, illetve a tengerpartról jéghegyeket csodálhat meg a tundrán túrázva, meg hát ezt a kultúrát sem ismertük még az eszkimók életét. Úgyhogy ez vezérel bennünket, hogy ebbe a kalandba belevágjunk. És milyen jéghegyeket lehet látni? Mert tudom, hogy mindenki tudja, hogy milyen a jéghegy, de tulajdonképpen azért nem tudjuk, hogy Hát azért testközelből megtapasztalni ezeket teljesen más érzés, mint mondjuk filmen, vagy a Titanic történetét olvasva. A Jégfjord található ugye Ilulissat település határában, ahol évente 1400 jéghegy úszik ki az Atlanti-óceánra, ugye a Diszkó-öbölbe úszik tulajdonképpen, és onnan az Atlanti-óceánba kerül. Döbbenetes élmény volt a szállodai szoba ablakán kipillantani, és az ablak előtt úsztak egy gyakorlatilag ezek a monstrumok, majd mindjárt mondom, hogy körülbelül mekkorák, de egy pár órával később visszanéztünk, mert máshogy nézett ki a háttér, tehát folyamatos mozgásban volt, futószallagon úsztak le tulajdonképpen ezek a jégóriások. Hát nehéz volt egyébként megbecsülni a magasságukat, illetve meghatározni a magasságukat, mert nem nagyon volt méretarány, nem nagyon lehetett látni hajókat a közelükben. Azt a hajót, amin mi voltunk, azt meg ugye úgy nem tudtuk megbecsülni, hogy rajta voltunk. De ugye tudjuk azt, hogy ezek a jéghegyeknek a 10%-a van kint a vízből, a 90%-a a víz alatt, és ilyen 50-60-70 méter magasságra becsültük a víz feletti részét, tehát ezt szorozzuk meg 10-zel. Úgyhogy ezek félelmetes képződmények, persze vannak a kis jégtáblák, a nagy jéghegyek, ezek folyamatosan ütköznek, omlanak, fölborulnak, tehát mindez elég kísérteties hang orgia kíséretében, tehát hogy azért ezek nem csak a szemnek, hanem a fülnek is élmény. Ugye akusztikus hatások is érik az embert. Ezt hogy kell elképzelni, csikorog, vagy recseg, ropog, robban. Például volt egy akkora... Úgy, mint a jég, amikor elmész a jégre? És hát nagyjából igen, de hogy vagy képzeljünk el egy hegyomlást, egy sziklaomlást, tehát hasonló hanghatások, amikor ezek a nagy jégtömbök leszakadnak, egymásra csapódnak. Volt egy nagy robbanás is, ami tényleg olyan volt, mint a robbantottak volna mellettünk, hogy mindenki összerezzent. Nem láttuk a forrását, mert egy valahol távol lehetett, de valamelyik jéghegyből szakadt le egy nagyobb darab valószínűleg. És meg volt az a szerencsénk, hogy lemehettünk a Jégfjordnak a partjára, és hát érintésnyire voltak ott ugye a partra kiélőködő jégdarabok, amiket kisebb jégtömbök voltak. Lehetett látni, hogy ezek olvadnak, nyilván meleg volt, sütötte a nap, a sötét gránit felszín, amire ugye félig meddig kicsúszott némelyik, az is olvasztotta. Lehetett hallani eznek az olvadásnak, a csöpögésnek a hangját, hogy pici kis patakok, erecskék csordogáltak le a sziklán, csobogott a tengerbe, vagy az öbölbe, és minden mellett meg ezek a recsegő, ropogó hangok, tehát hogy az egész egy fantasztikus ilyen túlvilági hatás. És ami még elvarázsolt bennünket
ekkortájt, hogy bár látni nem láttuk, de hallottuk, hogy a jégfjord végébe, tehát ott a gletszer jéghegyek végébe, ahogy ezek össze tömörültek, ott megjelent egy bálna, és a hangját hallottuk, de igazából látni nem láttuk, mert vissza kellett volna túráznunk, de ahogy hangokat adott ki, illetve fújtatott, azt egyértelműen levettük, és utána mondták is, hogy valóban az öbölbe volt bent bálna. Milyen állatokat láttatok még, vagy hallottatok? Rénszarvast, azt láttunk. Pézsmatulokkal találkoztunk a reggelinél, mert hogy a pézsmatulok kolbászt szolgáltak ja. a szállodai reggelin, tehát a kínálatban... Pézsmatulok igen, kolbász. a svéd asztalos reggeli volt egyébként, mint ahogy egyébként ugye szállodákban szokás másút is, és a kínálatban sajtok, tojás, tehát majdnem ugyanaz volt a kínálat, mint mondjuk itthon, de kuriózum volt a pézsmatulok, de lehet, hogy volt rénszarvas is, azt nem tudom. A pézsmatulokra fölhívták a figyelmünket, hogy ez az, amit eszünk, és volt hal, szerintem tőkehal lehetett, vagy lazac is volt. Lazac. Hát én csodálkoztam valami, mondjuk, igen. Úgyhogy... És milyen volt a pézsmatulok? Teljesen jó, balthús. Igen, balthús íze volt. Tehát nem volt rossz. De ezek a pézsmatulkok Grönlandon maradtak meg a legjobban. Észak-Amerikába is kihaltak, Alaszkába, aztán újra visszatelepítették őket, illetve Norvégiába is sikerült visszatelepíteni, a Dovrefjell Nemzeti Parkba, és volt egy próbálkozás Izlandon, de Izlandon ez nem sikeredett. Hát, ezért inkább kolbászt csinálnak belőlünk. Igen, itt Grönlandon, itt a legnagyobb a populáció. Igen. Sajnos nem találkoztunk velük, egy alapvetően növényevő, békés állatok, de ha felidegesítik őket, akkor nagyon-nagyon nagyot tud ütni a szarvával, 60 km/óránkénti sebességgel lekocol az emberrel, és bizony voltak már csúnya halálesetek, általában fotósok, akik közelebb mentek. Uh-huh. De sarkiróka akkor van. Fajd. Igen. Úgyhogy jegesmedve, ami mondjuk északabbra, tehát azon a részen, ami voltunk, ott nem jellemző. Állítólag egy volt Kangerlussuaq térségében, de az ma már a múzeumban van. Hát meglepett bennünket, amikor ugye a Spárnak nevezett, vagy legalábbis egy Spár felirat és logó volt, egy ilyen konténert képzeljen el az ember, mint raktáráruház, és akkor bementünk, hát legalább 30-40 fajta puskát lehetett vásárolni. Hát ugye ezt bizonyos részeken teljesen kötelezővé teszik az ország keleti részén, Grönland keleti részén, ahol sokkal több a jegesmedve, vagy például a Spitzbergákon. Itt nem kötelező a fegyverhasználat, mert ez a része, ahol mi jártunk, hát tulajdonképpen ez a leglakhatóbb, a legmelegebb része Grönlandnak, és alapvetően a jegesmedvék inkább a jégtáblákon élnek, csak a párzási időszakban jönnek a szárazföldre, tehát jobban kedvelik a jeges jégtáblás vidékeket. És mondod, hogy melegebb van azon a vidéken, de nem is mennek le. Ez mit jelent, hogy melegebb? Nyáron hány fok van, meg télen akkor hány fok van, ahol az emberek laknak, vagy sűrűbben lakott terület? 18 fok is lehet nyáron, 15-18 fok, télen pedig ilyen -10, -20. Igen. Nyilván a belsőbb, jegesebb vidékeken, tehát a gletszeren, vagy a jégtakarón, ott azért lehet -40 is akár. De ugye nyilván a part közelében ott azért az óceánnak a mérséklő hatása érvényesül télen is, nyáron is. Ugye azt tudnunk kell, hogy Grönland több mint 2 millió négyzetkilométeres, ennek csupán a 10%-a az a jégmentes, ami a nyugati parti 20 kilométeres sávot jelenti, az összes többi az jégtakaróval fedett. Ugye volt egy ilyen bejegyzésetek a Titanicra utalva, hogy a jéghegy, de nem innen szakadt le a jéghegy? De. Honnan szakadt le a jéghegy? Ez az úgynevezett Jakobsand gletszer, ami Ilulissat fölött található, tehát borjadzik a jégfjordban, tehát egy hatalmas gletszert kell elképzelni, észak kiföldrésznek a legnagyobb gletszere, ami most nem emlékszem pontosan, de évi nem tudom én sem most, hogy mennyit. A Russell Gletscher, azt tudom, hogy az 25 métert halad előre. Ez valószínűleg picit gyorsabban halad, mert hogy évi 1400 borjadzást jegyeznek le átlagosan. Az mit jelent, hogy azt jelenti, hogy annyi jég tömb szakad le, vagy annyi darab szakad le belőle. Nyilván ez aprózódik, tehát ezt így nem nagyon lehet megszámolni. Bocsánat, tehát akkor a gletszerek azok, amik termelik a jéghegyeket? Így van. Tehát hogy folyik
nagyon lassan folyik a tenger felé, szakadnak le belőle darabok az öbölbe, és azok úsznak ki, taszigálják ki egymást tulajdonképpen a nyílt vízre, ugye a diszkóöbölbe, ahonnan már áramlatok viszik tovább egészen messze déli vizekre is lehajóznak ezek. Ugye a Titanic katasztrófája az valahol a Labrador környékén? Igen, Tehát Kanada, Új-Fulland. vagy Új-Fulland magasságában. Ugye itt az Apály-dagálynak nagy jelentősége van a jéghegyek mozgatásában, illetve a délről jövő sósabb, de melegebb víz, vagy az északról jövő hideg, de kevésbé sós víz. Ugye eltérő fajsúly és áramlatok alakulnak ki, úgymond magába az öbölbe is, meg hát az óceánba is, és ezek mozgatják a jéghegyeket. Szelek is. Ha az utazásra egy picit rátérhetünk, ugye 8 nap volt maga ez a túra. Mennyi volt a kiutazás? Tehát mennyi idő alatt értetek ki a szigetre? Hát Magyarországról Dániába utaztunk, repültünk, délutáni órában megérkeztünk, ott aludtunk egyet egy ilyen hostelben, és akkor másnap délelőtt ment a grönlandi repülőgép. Ugye a grönlandi légitársaságnak egy nagy repülőgépe van összesen, több kicsi gép, mert hogy a belföldi kisgépekkel tudnak közlekedni Grönlandon belül, de egy ilyen 240 személyes Airbus repülőgépük van, amivel Koppenhága és Kangerlussuaq viszonylatban. Nem is a repülő volt a gyenge keresztmetszet ennek a történetnek, hanem a hajóút. Mert hogy volt egy hajóút, ami Sisimiut városából Ilulissatban vitt föl minket, tehát a Jégfjordhoz, vagy a Diszkóöbölbe, és ez a hajó, ez 2 hetente vagy 3 hetente jár csak, és a nyári időszakban, tehát az egész nyár alatt, 6-7 alkalommal közlekedik, és hát ezek nagyon gyorsan betelnek. Azt hiszem, hogy 100 férőhelyesek voltak ezek a hajók, hasonló, mint a plackárt vonatok, amik hát ilyen elfüggönyözött hálófülkék vannak emeletes ágyakkal. Mindenkinek a jegyére szól vagy a jegy mellé szól egy ágyhely is, vagy egy alvóhely is, ahol hát igazából túl sok alvás nem történik, mert azért elég zajos, meg meleg is a hajónak az alja, ahol ezek a szálláshelyek vannak, meg hát annyi az élmény, hogy nem sok időt tölt el az ember. Tehát mindenki ki van a tatongon. Hát ráadásul ebben az időszakban éjféli nap van, tehát nincs éjszaka, egyre több a jéghegy, egyre nagyobbak. Ugye aki még nem látott életében, az nyilván rácsodálkozik mindenre. Tehát, hogy ezek az apró kis jégtábláknak is megörültünk már, aztán ahogy teltek az órák, úgy egyre nagyobbak jöttek, és a legnagyobb durranás az volt a szószoros értelemben, amikor az ember kicsit ledőlt a hajnali órákban, és akkor arra ébredtünk, hogy a hajónak ütköznek a jégtáblák, tehát nagy koppanás vagy ütközések, ilyen fémes csattanások, és akkor tudtuk, hogy megérkeztünk. Ilulissatba, így van, és onnan csillagtúráztunk, de ugyanígy volt Sisimiutban, ott is több éjszakát töltöttünk, és ott is csillagtúráztunk, tehát igazából 3 úgymond helyszínünk volt, ami városnak, de legalábbis településnek tekinthető. Kangerlussuaq, ahol 400-an laknak, ez egy amerikai légibázis volt. Sisimiut a második legnagyobb városa Grönlandnak, ott már 5500-an élnek, és a harmadik legnagyobb városban is voltunk, Ilulissatban, ahol meg 5000-en élnek. Tehát itt ilyen falusi népességről és nagyságról van szó. Ez volt a 3 város, vagy település, és innen mentünk csillagtúrákra, tehát itt túrázgattunk. Kangerlussuaqból repülővel, kis légcsavarossal, 36 személyes, 37 személyes légcsavarossal repültünk át Sisimiutba, és amit említette Tamás, onnan hajóztunk föl Ilulissatba, az pedig hát egy 20 órás hajóút volt. Többször is kikötöttünk, több kis település, ami azt jelenti, hogy néhány ház, 60-70 fő, 60-70 ember élt ott, tehát itt akik a hajóról kiszálltak, azokat leengedték a kis csónakot, és azzal vitték őket ki. Itt mindenkitől majdnem, hogy öleléssel köszöntek el a hajóról, mert annyira bensőséges és baráti a hangulat, hogy... Gyakorlatilag mindenki öleléssel köszönhet el a másiktól, de sokan. Volt egy ennél kellemesebb, vagy egy furcsább élményünk is.
amikor megérkeztünk Kangerlusszákból Sisimiutba, akkor a repülőgépen utazott egy anyuka az újszülött gyermekével, néhány napos csecsemővel, és a megérkezésére egy fogadóbizottság jött a reptérre, és amikor leszálltunk, akkor nagy udvarivalgás, taps, virágcsokorral fogadták az új jövevényt, és aztán másnap volt talán a keresztelője is. Igen. Nagyon-nagyon kedvesek az inuitok. Egyébként maga az inuit szó az ő nyelvükön azt jelenti, hogy emberek. Ugye mi gyakran használjuk az eszkimó elnevezést, amit az indiánok ragasztottak rájuk, észak-amerikai indiánok, ami azt jelenti, hogy nyers húsevők, vagy nyers húszabálók. És ez igaz, mert ők a húst valóban nyersen eszik. A mai napig. Hát azért erre már mérget nem vennék. Tehát eszegetik, igen, bizonyára, de ebben is sokat változott. A lakosságnak egyébként 80-85-88% inuit, és egy 15-12% dán. Az üzleti életben itt a hotelek és a szolgáltatás szektorban ugye a vállalkozó szelleműek bedugták az orrukat és csinálják. Márhogy a dánok, tehát sok dánnal találkozunk, de természetesen ott vannak az inuitok is. Tehát akkor gyakorlatilag a dánok révén azt mondhatjuk, hogy a vikingek jelen vannak. Hát egyértelmű, ugye Vörös Erik volt az első, akit megvetette lábát a száműzött Vörös Erik. Na most itt ugye maga a sziget elnevezésében is van egy kis trükk, mert Greenland, vagy Grönland, zöld, igen, föld. Izland, Iceland, az meg a jég. Most ezt igazából meg lehetne cserélni a gyakorlatba, mert azért Izlandon több a zöld, mint Grönlandon, és hát azt mondják egyes nyelvek, hogy azért kapta a zöld föld nevet, mert a nyári hónapokban, amikor megérkeztek, akkor valóban először a tundrát látták, meg a tundra növényzetet, a mohák zúzmókat, és akkor hú de jó, nevezzük el zöld földnek. Más rossz nyelvek szerint a száműzött, igen, a marketing volt, Vörös Erik ezzel próbálta odacsalni a vikingeket, hogy hú, de kiváló földet találtam, ezért nevezte el zöld földnek, hogy aztán ez a Kánaán, és akkor gyertek velem, gyertek utánam. Csak aztán nem tudták megművelni a földeket, tehát rájöttek arra, hogy ez alkalmatlan, és a partmenti keskeny sávra kényszerültek. Tehát gyakorlatilag lakhatatlan. A repülőből láttuk a hazafele úton, amikor átrepültünk Grönlandon, hogy a Kelet-Grönland mennyivel másabb, mint nyugat. Ott ugye a gleccserek kiérnek a partig. Hatalmas, monumentális hegyek, sziklák tornyosulnak, ezek a nunatakok, ezek a fekete sziklák, amik kiemelkednek. Azt, hogy Grönlandon a jégvastagsága az 1500 és 3000 méter között változik, tehát a legvastagabb rész 3 kilométer vastag a jég. Ugye azt is mondják a tudósok, meg hát talán NASA-nak volt egy projektje, hogy felmérték a szigetet, ami valójában nem is egy sziget, hanem több kisebb sziget, csak a jég tartja össze. A jég kiegyenlíti a domborzatot, tehát minden egységesnek tűnik, de alatta valójában a szikla felszín, az dimbes, dombos, vannak 3000-es csúcsai is, hegyei is, amelyeknek ugye nyilván csak a csúcsa látszik ki a jégtakaróból, középen egy hatalmas medence van, a hegyvidékek azok a széleken emelkednek, tehát egy nagyon változatos sziget, és ugye a jég nyomására, ez az iszonyatos méretű, vastagságú jégnek a nyomására 300 méterrel van a tengerszintje alatt a talaj, tehát a kőzet, talapzat. Úgyhogy nyilván ahogy olvad, úgy emelkedik majd meg Grönland. Ha elolvadna az összes jég Grönlandról, akkor 7 és 8 méter közé becsülik a világtengerek vízszintjének az emelkedését, annyit emelkedne a vízszint. Illetve egy nagyon érdekes dolog még, ahhoz, amit Tamás mondott, hogy nagyjából a 70. szélességi körtől észak irányba egy 6-700 kilométer hosszú kanyon található a mélybe, ami néhol 800 méter mély. Ez hasonló, mint ugye a Grand Canyon, és ezt víz alakította ki, még abban az időben, amikor Grönlandot nem borította jégtakaró. Legalábbis nyáron egy ilyen örök nappal. Nyáron nagyjából egy hónapnyi időszakban az éjféli nap, ami azt jelenti, hogy a napkorong az nem megy a horizont alá. Tehát lejjebb megy, nyilván kisebb a besugárzási szög,
Mások a fények, ugyanúgy a hajnali órákban ilyen vöröses fények vannak, tehát ugyanúgy lehet napfelkeltét élvezni, meg a naplementét is, de nem tűnik el a nap. Tehát a napot látjuk éjjel is. De nem, de bocsánat, nem korom fekete. Nem, mint mondjuk nincs Országon. sötét. Nincs sötét. Még csak szürkület se volt. Mhm. Igazából a naplemente átment utána a napfelkeltébe. Nem ezt akartam kérdezni, hogy a belső közlekedés milyen? Mert említetted, hogy van belső repülőjárat, de hogy vonat, busz... Kétféle módon lehet, a városok között nincs út. Tehát vagy ezzel a légcsavaros gépekkel lehet várost váltani, vagy pedig vízi úton. Téli időszakban a kutyaszán, a huskykkal ez működik, főleg... A motorosszán. Vagy a motorosszán, Akkor sok igen. a kutya ezek szerint. Igen, husky telepek vannak. Úgy kell elképzelni ezeket a husky telepeket, hogy minden kutya idézőjelben, hát igen, láncra van verve egy ilyen, nem tudom, 10 négyzetméteren, 12 négyzetméteren. Van egy kis házikója, ahova be tud menni. Háznál nincsenek kutyák, hanem mind egy kutyatelepek, a városok szélén van kitéve a kutyatelep, tehát a kutyák nem mennek be a városba, hanem kint tartják a városon kívül, egy nagy telepen. Az oka, ugye, hogy ne zavarja egyszer mondjuk ki az a bűzürülék, amit ez a mennyiségű állat azért akár tetszik, akár nem, de okoz. A másik, hogy nagyon nem lehet őket összeengedni, mert előfordul, hogy összeugranak, tehát ezért kell külön tartani őket. Az újszülött kiskutyák, azok ott vannak a anya társaságába, ők nagyon nagy előszeretettel, amikor mi túráztunk, akkor rohantak oda hozzánk, megsimogattuk őket, elkészítettük a fotót, és ők szépen visszamentek a szülőanyjukhoz, úgymond. De amikor eléri azt a magasságot és nagyságot, akkor őt is megkötik, és nem lehet lófrálni szabadon. És hát ugye Ilulissat az a település, ahonnan már tényleg működik a motorosszános, kutyaszános dolog. Na most itt a 3 településen belül, illetve ebből a Sisimiut és Ilulissat, ami nagyobb volt, megoldottak egy kis buszközlekedést, illetve még Kangerluszakban is volt, ami, hát nem tudom, hogy egy ilyen 5-6 kilométeres körbe járt a busz, hiszen ott volt aszfalt a városon belül, effektíve volt buszjárat, láttunk ilyet, egyszer használtuk a repülőtérre, mentünk ki vele, de effektíve nagy távolságokat nem jár be ez a busz. Mindenkinek van autója. Sisimiutban, meg Ilulissatban is láttuk ezeket a klasszikus kék BKV buszokat, tehát helyjáratok működnek, viszont ha belegondoltunk, hogy a személyautók, azok tényleg csak egy ilyen, mondjuk Sisimiutban olyan 10 km sugarú körön belül mozognak, és mondjuk 5-ben nem nagyon kapcsolják föl, mert nincs olyan út, ahol föl tudnak gyorsulni. Tehát legalábbis mi ezt így láttuk. Talán a reptérről bevezető út, ami kb. 3 km hosszan, mondjuk meg lehet egy kicsit húzatni az autót, de aztán ennyi. Tehát és metrót ne keres? Nem. Az utcák ráadásul annyira, a mi szempontunkból nyilván nem tudtuk megszokni, mert nem voltunk ott annyit, de hogy ami lejött belőle, hogy nagyon kaotikus, tehát hogy nem nagyon láttuk az utcáknak a szabályos elrendeződését, tehát mondjuk nem tudtuk elképzelni, hogy például hogy működik a posta. Nyilván, ha valaki ismeri a helyi viszonyokat, akkor biztos el tud tájékozódni, de az, hogy össze-vissza házszámok nincsenek, mondjuk utcák ki voltak írva, utcanévtáblák, de hogy az pontosan, hogy mennyire követhető, talán az aszfaltútról lehetett követni, de ugye itt jön a képbe az, hogy ezek a házak színesek, és nyilvánvalóan ez is segíti a tájékozódást, hogy nem tudom én, milyen domtetőn a piros házban lakik ez meg ez, vagy az kék házban, tehát hogy így valami biztos, hogy tájékozódást segítik. Ezek a színezések. Hát nyilván ugye itt a házszámokat nagyon nehéz, mert a házak nem biztos, hogy sorban vannak egymás mellett, azon okok miatt, amit Tamás is említett, hogy attól függ, hogy tudják megoldani, hogy cölöpözik a házakat, hogy igen, az alapozást is. Kicsit kaotikus az egész, és hiába van rajta a 2-es szám, vagy éppen a 4-es szám, de itt van, aki úgy döntött, hogy azt a számot teszi rá, amelyik évben épült épp a házik, és rátesz, hogy 1996. Na most a 2-es után jön egy 1996. Hát
Egyes írások szerint ezért is jó, hogyha minél színesebbek a házak. A másik ugye a gyakori köd, vagy a téli időszakban, hogy egy picit felvidítsa az embereket ez a búskomor szürkeséget, egy kis színes világ. Az épületek, amelyek alapvetően fából, vagy éppen bádokból készültek, tehát fémből készült, és valószínűleg üveggyapottal lehet leszigetelve két réteg között, fa és a fém között. Meg hát voltak ilyen konténerboltok, konténerépületek, amelyeket a fene se gondolt, hogy ez bolt. Aztán, amikor bementél, akkor láttad, hogy bolt. Igen, bolt. Érdekes volt a benzin, nagyon olcsó volt a benzin, és itt ahhoz képest, hogy ugye effektíve van egy függősége Dániához mindenféleképpen, hiszen azért Grönland hiába, hogy ekkora politikai függetlenséggel bír, de azért gazdaságilag nagyon kötődik Dániához, ugyanis a GDP-nek a 60%-át azt még mindig Dánia teszi hozzá, hogy megéljenek az emberek, és azért nem élnek rosszul az ottani viszonyokhoz képest. Ez egy nagyon kemény élet, az inuit élet. Tehát, hogyha visszamennénk 100 évre, akkor szerintem egy picikét majdnem, hogy az ősember világába csöppennénk. Hozzáteszem, rengeteg praktikus dolgot kitaláltak. Úgyhogy... Most egy pillanatra itt maradjunk, mondtad, hogy olcsóbb a benzin. Igen, 250 forint litere, én annyira számoltam. Az árszínvonalra vagyok kíváncsi, tehát a mi pénztárcánk, hogy drága, mert Dánia egy-két dolgot így fölírtam. Például egy másfél literes Coca-Cola 2500 forint. Hát azért ez nem olcsó, maradjunk. Az almát darabjára tudtuk venni, 500-600 forint volt. Így van az alma. Nálunk egy kiló ennyi. Igen, tehát... Egy kb. 2000 forint körül. Tehát drága volt most minden. olyan kávé, amit lefőznek neked? Vagy igen, presszó kávé. Mert hisz mindent szállítani kell. A sziget az általában igen drágább. És ezen egy picit felőre túltett még. Árban. Ez csak zárójel. Érdekes, hogy fölmerül a kérdés, hogy jó, de hogyha 100 évvel ezelőtt ezek az emberek hogy vették magukhoz azokat a vitaminokat, amelyek más ételekben vannak, hiszen mit ettek? Hússal, meg zsírt. Ugye fóka, tengeri herkentyűk, de hogy a húst nyersen ették, így nem főzték ki belőle a különböző vitaminokat, hiszen abban is van mindenféle vitamin, köztük a C-vitamin is. És ezért nem kaptak skorbutot az inuitok, mert ők nyersen ették a húst, nem úgy, mint mi főve. És a húsba, illetve a zsírokba megtaláltak minden vitamint, ami az ő egészségükhöz, az ő egészségi állapotuk megóvásához kellett. Sőt, a sok zsírfogyasztás következtében még genetikailag is átalakultak az évszázadok, évezredek alatt, sokkal jobban bírták a hideget, ugyanis alkalmazkodtak, tehát a testük is alkalmazkodott a környezethez. Aztán megfigyelések, tapasztalatok alapján nagyon sok mindent megtanultak, például a jegesmedvének is minden porcikáját hasznosították, csak éppen a máját nem ették meg. A máját azt kitették az iglú elé, és ezzel adtak hálát a nagy manitunak, illetve a jegesmedvének, hogy túlélték, megehették őket, életben vannak, de nem ették meg a máját. Aztán jöttek a kutatók, a felfedezők, akik nagyon-nagyon finoman elfogyasztották, és később különböző görcsök, hajhullás, betegségekre panaszkodtak, ugyanis a jegesmedvének a mája tele volt A-vitaminnal, ami zsírban oldódó, igen, csak nagy mennyiségben mérgezést okoz. Hát nem halálos mérgezés, de ilyesfajta tüneteket okoz. Sas szemük lett tőle. Így van, így van. Mik voltak azok a célpontok, amiket így kitűztetek?
Az első célpontunk ugye Kangerlusszaktól 20-25 kilométerre található Russell-Gletscher volt. Itt találkoztunk először a grönlandi jéggel. Egy terepjáró busszal vittek ki bennünket, egy ilyen nagy kerekű teherautó alvázra szerelt busszal. Körülbelül hasonló, mint az Etna, igen. Körülbelül egy 2,5 órás út volt oda, és ugyanannyi vissza, és akkor ott töltöttünk még egy olyan 1,5-2 órát a jégen. Rá lehetett menni egy pár száz méternyi szakaszon a jégre, a jég szélére. De már ott és csúszott. Annyira egyébként nem, mert firnesedett a felülete, tehát jól tapadt rajta a bakancs. De amiért láttuk ugye a hatalmas moréna a sáncot, amit maga előtt tol, ugye a lassan haladó jégmező. De ami érdekes volt, hogy már itt a szélén is azért egy-két helyen tekintélyes mélységű hasadékokat figyelhettünk meg. Az egyikbe például beledugtuk az egyik túrabotot, és nem ért le az aljára. Az olvadékvíz, az patakokat képzett, és ugye ezek a kis patakok, erek folytak le a jégnek a felületén. Nagyon szép volt egyébként az egész. Tehát ugye azt gondolna az ember, hogy ez a jég monoton fehérség, de nem, mert azért különböző formák, ahogy olvad a jég, különböző formák képződnek. Aztán egy picit odébb láttuk a jégtornyokat, ilyen 60 méter magas, ha jól tudom, ez ott elhangzott, hogy olyan 60 méter magasságú a jégnek a frontja azon a részen, és ezek a jégfalak, vagy ezek a jégoszlopok, ezek ugye időnként ledőlnek, tehát ugye nyilván oda nem lehet menni, vagy balesetveszélyes ezt megközelíteni. Egyébként ide a jégre láttuk, hogy rávisznek csoportokat, kötéllel húzták maguk után ezeket a bobokat, amiben nyilván a cuccaikat vitték, tehát csináltak ilyen gletscher túrákat is, vagy szerveztek oda. Aztán Kangerlusszakból volt egy repülésünk Sisimiutba, ott maga a repülés is egy élmény volt, tehát az is egy túra volt, hiszen nem oly magasan repült a kis légcsavarosunk, és jól láttuk a fjordot. Kangerlussak egy fjord végébe helyezkedik el, illetve a gránitba belevájt kis tavakat, jégvájta tavakat, fjordokat. Hát volt, ahol lehetett éppen gletscher elvégződést is látni, és amikor megérkeztünk Sisimiutba, akkor a csomagok elhelyezése után, illetve közben mi neki indultunk egy majd 800 méter magas csúcsnak, egy panoráma kilátást szerettünk volna magunkévá tenni, amit sikerült is. Hát kilátás és nagy élményben volt részünk. Na ott volt a legmelegebb, ott 15-16-17 fokba, pólóba túráztunk, ott nagyon jó idő volt. Elkövettem azt a hibát, hogy a téli nadrágomba indultam el. Nem kellett volna? Polárbéléses téli nadrág, ilyen hójáró nadrág, és hát hamar rájöttem, hogy ez egy rossz döntés volt, ugyanis a felfele menet ilyen láncos, vagy ilyen köteles kapaszkodós út is volt, meg ilyen sziklás lépcsős terep, és ott hamar elindult az izzadság, és folyt rólam a víz mindenhol, és aztán átkoztam magam, hogy a francban nem vettem a repülőgépen át, vagy a reptéren a nyári, vagy a vékonyabb túranadrágot, és akkor fölérve a csúcson, amikor a csúcsokit kerestem, akkor észrevettem, hogy a hátizsákoljában ott van a másik nadrág. Oh. Lefele már abban tudtam jönni, de hogy igen, tehát hogy akkor az egy rossz döntés volt. Nem gondoltam volna, hogy Grönlandon ilyen melegünk lesz. Tehát ott tényleg meleg volt. Viszont volt szúnyog is. Másik érdekes dolog, elfogyott a vízünk. És hát 2 túratársunkat elküldtük, hogy vegyetek nekünk vizet. Bementek a boltba, és mondták, hogy vizet szeretnének, és nem értették. Vizet szeretnének, vizet. Mi az, hogy vizet szeretnének? És mutattak neki kólát, ilyen üdítőt, olyan üdítőt, nem, víz. Ilyen alkoholt, olyan alkoholt, nem, víz. De hát ott elfekvőbe a sarokba találtak néhány féliteres ásványvizet, aztán rájöttek, hogy Grönlandon víz. Hát Grönlandon a vízvétel az úgy nézett ki, hogy mentünk be a városba az aszfalton, megállt 2 autó az út szélén, és tőlünk balkész felé jött lefelé egy kis patak, elővették a műanyagbalont, odaálltak alá, megtöltötték a műanyagbalont, betették a kocsiba és vitték haza. Hozzáteszem, a csapból nagyon-nagyon finom víz jött, tehát a csapvíz is nagyon-nagyon finom volt.
a fényképeken, amiket felraktál a Facebookra is, abból látszik, hogy nem egységes a jégtáblák, meg a jéghegyek színe. Tehát van, amelyik sötétebb, van, amelyik világosabb. Gondolom, hogy a méretétől is függ ez, meg hogy mennyire tömörödött. Hát, hogy mennyi idős az a jégdarab. Mert ugye azt tudjuk, megtanultuk Imre előadásaiból az út során, hogy 9 méter hóból lesz 1 méter jég. Tehát ugye amíg nem tömörödik össze, addig fehér, ha összetömödik, akkor ez szép tömör kék színe lesz. És hát nyilván, ahogy olvad, úgy változik a színe is valamelyest, meg a formája, és egyébként nagyon érdekes alakzatokat figyelhettünk meg benne, tehát ugyanúgy beleképzeltük a különböző formákat, a hétköznapi életből vett, vagy a meséből vett, vagy nem tudom én, az olvasmány élményeinkből vett formákat, mint mondjuk egy cseppkőbarlangban. Igen. Láttunk sárkányt, láttunk, mit tudom én, ilyen tornyot, olyan tornyot, tehát hogy az ember így el tudta képzelni meg. Tehát nagyon változatos volt, és nem volt unalmas. Bánalesen ugye hajóztunk a jéghegyek között, kerestük a bánákat, és akkor azért kerülgetni kellett ezeket a monstrumokat. Közelről láthattuk. És sikerült akkor bálnát látni ezek szerint? Bálnát is láttunk, állítólag ez a hosszú szárnyú vagy púpos bálna, amelyek ott úsztak egy raj, talán 7 bálna számoltunk össze. Védettek? Ott. Nyilván. Mint ahogy az egész térség is UNESCO világörökség. Korlátozva van a halászatuk, igen. Kimondottan sok bálnát láttunk. Ahhoz képest, hogy milyen bálnaleseken vettem eddig részt. Ez nagyon attraktív volt, és sokan felléptek. Márhogy sok bálna fellépett. Világos, persze. Volt, hogy egy egész családot, tehát 5 fővel. Hát lehet, hogy most jobban megfizették őket, mint előtt. Lehet, igen. Igen, aztán lebuktak. Egyébként ott azon a részen, ahol a bálnákat nézegettük, ott több 100 méter, tehát 3-4-500 méter mély abba az öbölbe, olyan volt, 500 méter mély volt a víz, Sasz-per kb. És mennyire viselik el így a hajót, meg az embereket? Nem zavartatták magukat látszólag, tehát mondjuk olyan 30-40 méterre közelítettük meg őket. Én bíztam benne, hogy azért közelebb megyünk, és mondjuk a hátukat meg lehet simogatni. De viccet félretéve, tehát hogy azért valamennyire közelebb. Nem a delfinárium volt. Igen. De egyébként a párafelhő az nagyon látványos volt, és aztán utána, hogy lebukott, ugye a farka az nagyon magasra fölemelkedett, tehát lehetett látni a farokúszóját, elég szépen, elég hosszan követhettük ezt a merülést. Úgyhogy hát az volt a baj azzal a merüléssel, hogy amikor már a farokúszót látod, az akkor van, amikor mélyre merül, tehát akkor már valószínűleg nem fog visszajönni föl. Hát csak távolabb. Vagy távolabb, igen, tehát utána kerestük, hogy a hajó körül, mert volt, hogy azért így 360 fokba megtaláltuk többször is, hol erre, hol arra őket. Úgyhogy visszatérve a túrákra, tehát akkor Sisimiutból volt egy hajóútunk, amit már Tamás elmesélt, egy 20 órás hajóút, és ennek végül is azért a csúcspontja az volt, amikor megérkeztünk Ilulissatba, akkor már a diszkóöbölbe, hiszen ott már annyira felhalmozódott a sok-sok jéghegy, hogy valóban arra ébredtek a turisták, hogy ütközünk a jéghegyekkel, elég nagy hangot adott ki a hajó oldalába, illetve elejébe, és nagyon szépek voltak a fényviszonyok is, mert felhős volt az idő, de 2 felhőréteg között besütött a nap, és voltak olyan jéghegyek, amit megvilágított, másokat nem. És kicsit olyan misztikus képet adott a fotón keresztül is, meg hát egyáltalán maga a látvány is. De akkor sarki fényt ott ne keressünk. Hát éjszaka minden nap volt sarki fény, de ezt, nappal éjszaka kell keresni, tehát valószínűleg volt, illetve nekem van is applikációm, ahol sarki fényriasztásokat kapok, de hát ugye az nappal nem látható, csak én csak mondtad, éjszaka. hogy ahogy lebukott a nap, már szinte jött is vissza. Ezért... Nem bukott le a nap, pont azt mondtam, hogy süllyedt, így van, süllyedt, és nagyjából egy 5 fok kellett volna még, lehet, hogy 10,
mindegy, ahhoz, hogy a horizont alá süllyedjen, de már nem lefelé mozgott tovább, hanem fölfelé. Ezért kérdeztem, hogy akkor egyáltalán van-e sarki Nem, fény? nekünk Csak nem látható. nyári sarki fényünk, és egyébként most is volt pont most augusztusban egy riasztás, de Izlandon jó néhány fokkal délebre. Hát augusztusban Izlandon ott már azért a nap lenyugszik mondjuk 10 vagy 11 óra körül, és akkor olyan 3-4 körül pedig kell föl, és nekünk 2-3 évvel ezelőtt volt egy ilyen élményünk, hogy éjjel 1 órakor egyik oldalon kelt a nap, másik oldalon meg sarki fényt láttunk. Nagyon szép volt. Visszatérve a hajóra, tehát a hajó órában már egységtek ropogtak a jégtáblák, mire odaértetek. Így van, megérkeztünk Ilulissatba, és nekem ott volt az a nagy élmény, hogy na, most érkeztem meg Grönlandra idézőjelbe, mert addig a tundrán túráztunk, fjordok, gletszerek, jégvájtatavak, amiben már az embernek lehetett élménye Izlandon, Norvégiában, tehát fönn északon, de az, hogy jéghegyek között szlalomozzunk, jéghegyek között következő nap mentünk ugye Bálnalesre, kis hajóval, nem tudom, hát nyomta neki a srác rendesen, tehát bátran mentünk a nagy jéghegyek között, meg maga a túránk is egy másnapi túra, ami végül is a jégfjord szélébe történt. Hát az szenzációs volt, maga a fjord tele volt kisebb-nagyobb jéghegyekkel, és ugye beszélgetésünk elején, amit említett Tamás, hogy ahogy mozogtak a jéghegyek, azt hallgattuk, hogyan szakadnak le, hogyan fordulnak meg. Tehát az egy hosszúnak nem mondható túra, mert talán 10 kilométert, hogyha gyalogoltunk, de gyönyörű időnk volt, és szenzációs volt a jéghegyek látványa. Főleg mi, akik egy kicsit bátrabbak voltunk, vagy kitartóbbak, mi 4-en ott maradtunk még fotózgatni, és nem sokkal később az öböl felől, illetve az óceán felől elindult a köt felénk. Először csak arra lettünk figyelmesek, hogy hú, de nagy eső lesz itt. Aztán nagyon-nagyon gyorsan jött az eső, tehát olyan szokatlanul nagyon gyorsan, és kiderült, hogy az nem eső lesz, hanem köd, és egy 10-15 perc alatt teljesen ránk települt, tisztára olyan volt, mint egy Hitchcock film. Feröer-szigetek. Lunda, Lumma, Alka, Szula, Sirály, és még ki tudjam hányféle tengeri madár, lundákat fotóztunk is, hatalmas sziklák, meredek sziklaletörések, tehát úgy képzeld el, hogy 200-tól 700 méter is szakadékig, tehát függőleges sziklafalak, elképesztő túraútvonalak, vízesések, tehát egy mesevilág, de tehát egy tömény látnivaló az egész. 5 napot töltöttünk el ott, ugye a fővárosában is körülnéztünk, nagyon hangulatos, Tórshavn a főváros. Maga a sziget az viszonylag egyszerűen az idézőjelben, tehát autóval bejárható, nem úgy, mint Grönland, itt vannak jól képített utak, sőt, tenger alatti alagutak is, amelyek összekötik a szigeteket. A legmélyebb talán 200 méteres mélységben vezet át. Ennek a problémáját csak utólag láttuk az autóbérlésnek a számlájában, mert hogy ezek a tenger alatti alagutak azért elég komoly Fizetősek. tehát útdíj is van, meg hát az autóbérlés sem olcsó mulatság, de összességében egy nagyon nagy élmény. Olyan látnivalókat láttunk például, mint a James Bond emlékhely, vagy ahol elhunyt James Bond. Ahol elhunyt James Bond. Nagyon kitett helyeken lévő világító tornyokhoz mentünk, vízesések, a Fókanőszobra, tehát hogy egy csomó érdekes, nevezetes látnivalót. Hányan lakják? 54 000. Nagyjából annyi, mint Grönland. Azt nem beszéltük Grönlandról, hogy nagyjából eger lakossága lakja egész Grönlandot, és mondjuk Feröer-szigeteket is, tehát egy picit nagyobb a népsűrűség felől. Feröer úgy kell elképzelni, Heves megye 3600 négyzetkilométer,
Ferve pedig 1395 vagy 6. Tehát nagyjából egy... Komárom megye fele. Ezt így. Nem egy nagy szigetről van szó. Észak-dél irányba, vagy inkább azt mondom, hogy észak, nyugat, dél-kelet irányba egykori fjordok sokasága, amelyeket még a jég vájt ki, és a jégkorszak elmúltával, hogy megemelkedett a vízszint, tulajdonképpen az egykori hegyeknek a teteje látszik ki, ezért ilyen érdekes, hát nem is tudom, mint az amőba, mindenféle alakja van, és ugye nagyon sokat kellene autózni a fjordok oldalába, hogy eljussunk egyik helyről a másikra. Így próbáltak könnyíteni, hogy hidak, rövid hidak, ahol lehet, illetve a víz alatti alagutakkal próbálták rövidíteni az utak. És akkor Feröer után? Magyarország. Hát elég volt a jóból. Ez már sima ügy volt? Párizson keresztül jöttünk, Párizs ugye már az olimpialázában égett, tehát természetesen csak a repteret láttuk, de minden az olimpiáról szólt már. Volt néhány órás várakozásunk is, aztán Budapest, tehát az zökkenőmentes volt a hazaút. Késés volt, de zökkenőmentes volt, igen, a hazafelé út. Éppen Tamással beszélgettünk, hogy érdekes volt ez a két út együtt, mert talán Grönland egy picit elnyomta a Feröer-szigeteki 5 napunkat, hogy ha csak szólóba oda megyünk és oda készülünk, akkor talán más lett volna, és itt most nem mondom azt, hogy rossz élmény volt, de nem biztos, hogy úgy éltük meg olyan nagy szenzációként, holott nagyon jó időt fogtunk ki, ezt a helyiek is mondják, hogy óriási szerencsénk volt. Hát azt mondhatom, hogy 5 napig napsütésbe túráztunk. Pedig ott esős idő. Nekem úgy tűnt, hogy Feröer azért egy picit rendezettebb, és egy ilyen... Nyilván rendezettebb, meg abszolút... gazdagabb szigetnek tűnik. Sokkal, persze. Ugye Grönlandra visszatérve meg igazából azért is maradt talán meg jobban Grönland, mert hogy az annyira kuriózum volt. Én még akkor se hittem már, hogy ott vagyok, amikor ott voltam. Tehát amikor leszálltunk a gépről, akkor így meg kellett, mondtuk egymásnak, hogy itt vagyunk Grönlandon. Gondoltátok volna? Tehát ez annyira lehetetlennek tűnt egy pár évvel ezelőtt még, hogy de jó lenne eljutni. De úgyse tudunk, mert ez annyira bonyolult, annyira nehézkes. De végül is nem, tehát bárki elutazhat. Nyilván nagy segítség az, hogy egy iroda leszervezett mindent, és nem egyénileg kell szállást, hajót, repülőt foglalni, meg összehangolni mindent. Egyébként itt ugye a hajóhoz volt minden igazítva, ez a Sisimiut Ilulissat járathoz volt minden igazítva, mert az, ami ritkán jár. És hogyha ott nem kapunk jegyet, akkor minden borul. Jó, de jól láttam a bejegyzésben, ezt 2023-ban elkezdtétek szervezni. Hát ezt talán novemberben kezdték el szervezni, igen. Tehát akkor jelentkeztünk mi, és rögtön az volt az első, hogy akkor a repjegyek, tehát a grönlandi repülőjegy, meg a hajójegy. Talán a hajójegy volt az első. Tehát mindent ahhoz igazítottak hozzá a szervezésben. Igen, mert az ugye olyan ritkán jár. És hogy Feröer rendezettebb, teljesen más, mint Grönland. Én úgy gondolom, léptékekkel nézve, tehát emberi léptékekkel nézve is másabb. Feröeriek. Hát dánokhoz kötődnek. Nyelvében dán és izlandi keveredés, ugye, ha jól tudom. Igen. Tehát, hogy legalábbis az írás jeleikben megfigyelhetők az izlandi betűk is, meg a dán betűk is, és a nyelvében is azt mondják, hogy a két nemzetnek valahogy a keveréke. Tehát egy kicsit izlandi, egy kicsit dán, de talán kicsit angol is van benne. Igen, én azt tapasztaltam, amikor ott mentünk, a Dánia, Hollandia, Belgium, de inkább Dánia, hogy gyakorlatilag mindenki beszél az angol. Tehát a takarítónőtől a biztonsági őrig megkérdezel, ékes angolsággal válaszol. Hogy ez itt jellemző egyébként? Nyilván Feröerre igen, de Grönlandra például? Ott kevésbé azért, de ott is sokan beszélnek angolul. Sőt, már az inuitok is az iskolába átfordult, 60% a dán nyelvet szorgalmazza, és csak 40%
úgymond az inuitot. Tehát azért látják a kitörési pontokat, hogy ebből az életből ezzel lehet kitörni, vagy hát ilyen irányba lehet mozdulni. Természetes, hogy minél közelebb vagyunk Európához, vagy Nyugat-Európához, annál jobban beszélik az angol nyelvet a nyugat-európaiak. Azért nem menjünk el szó nélkül az inuit nyelv, leírt inuit nyelv mellett. De egyébként ez úgy éreztem, hogy a nevekbe, tehát a városnevekbe is tükröződik az inuit, nem? Tehát amiket mondtál. Igen. Ezeknek a városnak van dán neve is, tehát ami sokkal érthetőbb, de az inuit szavakat, ha látod leírva, akkor azért eltöltesz egy kis időt az elolvasásokkal, ami 30-40 betűs szavakat, azok nem ritkák, és hát elsőre ilyen tényleg olyan, mint amikor a macska ráfekszik a számítógép billentyűzetre. Rengeteg a kettőzött mással hangzó és kettőzött magánhangzó. Tehát egymás után a két L, utána két A, utána két N, vagy két Q, és akkor így két betűnként áll össze egy szó. Tehát, hogy azért ezek számunkra furcsák. Próbálkoztunk a kiolvasásukkal, de aztán... Elég volt a 3 város megtanulni. Elég volt a 3 város, ez viszonylag egyszerű. Mit hoztatok ebből az útból? Tehát mi maradt meg ilyen nagyon markánsan? Nekem egyértelműen a jéghegyek. Tehát nem tudom, én ezt csak úgy tudom most így mondani, hogy a grönlandi érzés, vagy a grönlandi életérzés, de ez nekem az, hogy jéghegyek, és ott vagyok hajóval és bálnák. Nekem is elsősorban a jéghegyek, meg az északi tájnak a varázsa. Tehát annak a tudata, hogy ott vagyunk a Sziszimiti reptér fölött a Palasip Kakka, 2Q, 2A2Q, tehát nagyjából így először a név csúcsán, és a Davis szorost látjuk, és tudjuk azt, hogy 200 kilométerre Kanada van. Tehát ezt nyilván nem látod a túlpartot, mert messze van, de ha térképre nézel, akkor ilyen közel vagyunk Kanadához. Tehát ez egész furcsa volt beleképzelni, hogy mi Észak-Amerikában vagyunk valójában, még ha ugye a európai népek lakták ugye Grönlandot, de földrajzilag Amerika, Észak-Amerika. Természetföldrajzilag Amerikához kapcsolódik, hát társadalom földrajzában természetesen Európához. Úgyhogy igazából ez az érzés, hogy ez az északi táj. Nekem bejött már Norvégiában is a sarkvidéki tájnak a hangulata, abszolút ez a tundra növényzet, a tundra világ, sziklás, lápos vidék. Jó, a sok szúnyog, az kevésbé tetszik, de alapvetően ez a világ, ez nekem bejön. Mondjuk ami probléma, hogy nem nagyon van fa például. De ezt leszámítva tényleg egy nagyon szép táj, és hát nyilván a jéghegyek. Hát köszönöm szépen, és még sok hasonló szép utat. Mi köszönjük. Mi köszönjük szépen.